Tánctörténeti sorozatunk első epizódjában Fuchs Lívia tánctörténész vezet minket végig a magyar színpadi néptánc kialakulásának előzményein és korai szakaszán. Utána járunk, hogyan, mikor került a Kárpát-medence gazdag tánc kultúrája a színpadra. Ugye az ember belegondol, akkor a népművészet az mindig is jelen volt minden kultúrában, csak nem mindig figyelt rá a színpad. Viszont amióta ugye a színpadi művészetek jelesül, ugye a táncművészet, friss forrásokat keres, azóta egyszerűen észreveszi azt, hogy van népművészet. Ugye ennek az első hulláma az a 19. században, ugye a romantika volt, amelyik a népművészet felé fordult, akkor került először arra sor, hogy Európába ugye a saját nemzeti múltjukat keresték, és ezért a néptáncok is érdekessé váltak. A következő nagy hullám az a 20. század 20-as, 30-as éveitől kezdődik. Az első, amikor azt mondhatjuk, hogy a néptánc a maga eredeti formájában színpadra kerül, ugye az a Gyöngyös Bokréta mozgalom a 30-as évektől, amikor paraszt embereket ösztönöztek arra, hogy a saját kultúrájukat, a saját múltjukat, a tárgyi kultúrát, a szellemi kultúrát szedjék össze és ápolják. Itt még nincs szó igazából színpadi művészetről, hanem színpadra rendezett, hiszen amikor kivesszük eredeti közegéből ugye ezt a hagyományt, akkor valahogy ezt be kell mutatni. Olyan őrületes hatása volt a 30-as években ezeknek a parasztegyütteseknek, csodás volt a zene, a viselet, ugye a népszokások, a táncok, hogy bizony a városi ifjúság is megint ugye egy ilyen nemzeti önismereti célból a városi fiatalság megtanulta ezt a táncot, és bemutatókat tartott. És akkor tulajdonképpen a harmadik nagy hullám az a 45-48 utáni periódus, amikor megint volt egy erős társadalmi politikai töltete ugye a népművészet pártolásának, pártfogásának, hiszen tudjuk, hogy ugye politikailag egy munkás paraszt hatalom volt, tehát a népművészet, a parasztművészetnek a támogatása az nagyon erőteljes politikai hátszelet kapott. A másik ösztönző pedig nyilvánvalóan ugye a szovjet zónában tartoztunk, tehát a Szovjetunióban, ugye ott a 30-as évektől megalakult már az első professzionális együttesek, ugye néptánc alapú, hát itt erősen idézőjelet használok, mert hát ez egy nagyon erősen balettosított néptánc volt, de virtuózak voltak, látványos volt, tényleg lehengerlő volt a Moisejev együttes, az Alexandrov, a grúzok, ugye, tehát csodálatos volt, és akkor ez volt a minta, és ennek alapján így alakultak meg sorra egymás után a hivatásos néptánc együttesek. Nagy sikerrel mutatta be műsorát a Magyar Állami Népi Együttes. Az ének, zene és tánckar Kodály Zoltán Kállai kettős című művét mutatja be. Ugye itt a Rábai volt az egyik vezető figura az Állami Népi Együttes élén. Ő azt mondta, hogy ő úgy gondolja a néptánc színpad viszonyát, hogy az eredetitől el kell jutni a népi balettig. Ugye a népi balett alatt mit kell érteni? Tulajdonképpen egy egész estés táncjátékot. Tehát ugye megint a színpadi hagyomány, amibe bele akarta illeszteni ezt a nem színpadon, ugye eredeti közege nem színpad a néptáncnak, tehát ezzel próbálkozott, és hát tulajdonképpen a 50-es években nem csak Magyarországon, hanem tényleg egész Európában lenyűgöző művészi eredményeket ért el. Ugye az Ecseri Lakodalmas, hát az tényleg egy olyan alapműve a magyar színpadi néptáncnak, ami hát nem is tudom, hogy hány százszor ment, az egész világot bejárta, mert tulajdonképpen egy ilyen lakodalmas népszokást nagyon szép színpadi keretbe, egy lírai keretbe tudott színpadra állítani. Most az ő ellenpólusa, ugye az a Molnár István volt, aki ugyan emlegette, hogy sőt, hát ugye ő volt az első komoly gyűjtő, tehát ugye az eredetit gyűjteni kell,
de abszolút a feldolgozás híve volt, mégpedig a szubjektív, az egyéni feldolgozás. Miért? Ugye hát ő egy mozdulatművészként indult, tehát a szabad improvizáció és a szabad formálás híve volt, úgyhogy annak ellenére tulajdonképpen, hogy ugye ő gyűjtött először Magyarországon néptáncot, és publikálta is ugye a gyűjtött anyagot, az ő táncai hát rendesen elszakadtak az eredeti interpretációtól. Kik a második generáció? Ugye elsősorban a Györgyfalvai Katalin, Szigeti Károly, Kriskovics Antal, Novák Ferenc, ők egy generáció, ha az ember elolvassa, hogy mit mondtak, akkor mindenki ugyanazt mondta. Bartóki, úton megyünk, és a néptáncból kortárs színpadi, érvényes színpadi művészetet csinálunk. És az ember megnézi a műveket, akkor azt látjuk, hogy mindenki ezt másképp értelmezte, ami megint rendjén való, hiszen mindenki a karakterének, a színház felfogásának megfelelően értelmezte ezt. Ugye korábban milyen témákat dolgozott föl bárki a néptánc színpadon? Elsősorban zsánerképeket, ilyen kis idillikus, kedves, vidám zsánerképeket. Ugye ez a röpüljön a szoknya, ugye ez volt a felfogás, hogy hát a nép az idilli módon él. Na most itt a 60-as években megnézzünk a műveket, akár a Szigetét, akár a Novákét, hát itt komoly társadalmi kérdésekkel, politikai kérdésekkel foglalkoztak ezek a művek. Nagy ellenállás volt persze, miért? Mert furcsa volt. Ugye néptánc nem alkalmas erre, mondták, és azt gondolom, hogy egy rendkívül gazdag, sokrétű világ bontakozott ki itt ennek a generációnak a munkásságából. Egyébként itt mindenki ugye amatőr együttesnek a vezetője volt, ami azért lényeges, mert ugye a 60-as, 70-es években az amatőr mozgalom az tulajdonképpen egyfajta művészeti alternativitást jelentett, vagyis ugye nem volt olyan erős a politikai kontroll, hát mondjuk nyugodtan úgy, hogy cenzúra, ugye, tehát szabadon lehetett művészeti kísérleteket végezni, úgyhogy azért volt nagyon fontos, tehát tulajdonképpen a hivatásos együttesektől az amatőrök vették át a művészeti újítást, az innovációt. Ugye a Kriskovics az egész társaságból bizonyos szempontból kilóg, mert ugye ő a Magyarországi Nemzetiségek Központi Együttesének a vezetője volt. Ő ugye elsősorban a délszláv, balkáni, tehát ezek a lánctáncformákkal dolgozott, ami hát valljuk be, színpad értelemben egy elég korlátozott valami. És ő ezen belül is ugye nagyon izgalmas formákat tudott kitalálni, egyrészt ugye nagy hatású táncdrámákat csinált, nagyon erőteljeset, másrészt pedig elkezdett egy teljesen más táncformát beépíteni a saját világába. Tehát megkezdődött ez, amit ugye zenében világzenének hívunk, hogy keverni a nyelveket, a formákat, tehát ő ezen a területen lépett tovább. Györgyfalvai Katalin, aki nagyon erősen zenei érdeklődésű volt, ő zenei formáknak az átültetésével próbálkozott a táncszínpadra. Novák Ferenc pedig azt gondolom, hogy az igazi kibontakozása az a 80-as évek, amikor ugye egész Európában a táncszínház őrület zajlott, és a Novák pedig ebbe kapcsolódott bele, megint mondom, nem arról van szó, hogy valami nyugati mintát követett volna, hanem a saját folklór tudása, a színpadismerete, és az amit ő ki akart fejezni, ugye elsősorban irodalmi művek alapján, az szerencsésen összetalálkozott ugye a Magyar Elektrától kezdve, tehát a 80-as évek elejétől.
Na most még egy fő ilyen kulcsfiguráról nem beszéltem, az a Tímár Sándor, aki ugyanennek a generációnak a tagja, csak ő totálisan másképp gondolta a néptánc megújítását. Az ő művei olyanok voltak, itt megint a 70-es évben vagyunk, mintha az eredetit látnánk, de hát nagyon is koreográfiailag az ki volt találva, az arányok, ugye a szólamok, és nem ugye egy pillanatra vissza szeretnék utalni ugye a Rábainak a népi balettjére. Azért itt a népi balett az nem csak azt jelentette, hogy egy táncjátékot próbált ő néptánc nyelven megfogalmazni, hanem hogy a balettől átvett formai elemeket használta. Na most hát itt szó nincs arról az új generációnál, hanem a néptáncból kiindulva egy másfajta kompozíciós módszert próbálta kidolgozni, és hát ennek ugye az egyik jó értelembe vett szélsősége a Tímár Sándor, aki tulajdonképpen egy megkomponált komponálatlanságot tudott föltenni úgy a színpadra, hogy minden a helyén volt, de közben teljesen spontánnak látszott az egész. Tehát amikor elmegyünk egy falusi bálba, és ott azt látjuk, hogy minden kavarog és fantasztikus. Azt gondolom, hogy ez a most már fél évszázad, ami itthon zajlik, ez tényleg egészen egyedülálló, és az az érdekes benne, hogyha megnézzük a nemzetközi trendeket, akkor a maga módján a színpadi néptánc koreográfusok valahogy mindig is ugyanazokkal próbálkoztak, csak éppen más mozgásnyelvből kiindulva. Tehát ami Nyugat-Európában, a kortárs táncban vagy a balettban megtörtént, az nálunk érdekes módon mindig a néptáncban történt meg. Következő adásunkban a magyar néptánc élet olyan nagy alakjaival folytatjuk a történetet, mint Foltin Jolán, Mihály Gábor és Zsurávszky Zoltán. Tartsanak velünk a tánctörténeti utazásunk második részében is! A műsor a Hagyományok Háza megbízásából készült.